Hello, szia mindenki, itt Bluedilex vagyok, és egy új Minecraft epizódot szeretnék elkezdeni. Én is egy YouTube forgató szeretnék lenni, aztán a Minecraft-tal szeretnék bemutatkozni, szóval lesznek gameplayek, vlogok is, ha majd lesz nézettségem, meg ilyesmik. A gameplayekben azokban gondolkozok, hogy lesz COD, Call of Duty, bocsánat, nem jól ejtem ki. Akkor lesz még League of Legends, ilyen egyéb gameplayek, de majd írjátok le kommentbe, hogy mik legyenek. És hát persze lesz Minecraft epizód 2 is, ha lesz nézettségem, ugyebár. Na, Minecraftban nem tudom, hogy kezdők-e nézik, vagy nem, szóval akkor elsőnek farmoljatok fát, az mindennek az alapja. Ilyen. Elsőnek csinálom majd egy baltát, csákányt, aztán megépítem az első házamat. Amúgy úgy tervezem, hogy epizódonként 10 percesek lesznek majd a videóim. Ez a Bandicam csak addig engedi, 10 percnél tovább, az már fizetős, és én meg feleslegesnek tartom az, hogy fizessek ezért. Majd leszedek egy másik frapset. Ja. Szóval ez volt most kéznél. Szóval, ja. Csinálok gyors deszkát. Csinálok barkácsasztalt. Csinálok botot. Akkor így. És akkor leteszem. Oh. Na. Csinálok baltát. Csinálok akkor még egy csákányt, de arra most nem lesz szükségem. Majd epizód, vagyis ennek a Minecraft epizódnak a második felében fogom folytatni, azaz Minecraft epizód 2-ben. Mondom, lesz nézettségem. Na csirke, jó lesz az. Mi van ezzel? Ja, meghalt. Nem tudom, hogy nézem az abba, hogy mi a helyzet. Jó. Ott van szén, kell majd fákjának. Akkor uszikáljunk. Szoktam néha nézegetni ezt a Goodluck gyereket, hát én ezen kész vagyok. Nagyon sokat szoktam röhögni, meg Danin. Nagyon jó videósok. Majd nézzétek meg, majd megadom a leírásba a linküket. Amúgy szerintem tuti ismeritek őket, mert hát elég hírettebbek Magyarországon. Szóval Goodluck is Minecraftozik, szokott epizódokat csinálni. Kell egy kis kő is. Azért valami cuccnak. Na. Ennyi szerintem bőven elég lesz, mert még meg is kell csinálnom még a házamat. Hol van a nap? Jól van. Ide fogom csinálni a házamat, ez kiváló helyre. Ezt kivágom ezeket a fákat, ne legyenek útba. Még kis kunyhot csinálok elsőnek, nem lesz ilyen nagy kastélyszerűség. Kreatív tudásom annyira nincsen, szóval értitek. Ezt kivágom.
váltunk deszkába. Jó. És megcsinálom ezt a kis teret. És idegesít. Szóval az első éjszakára tökéletesen meg fog felelni. Hát ezt csesztem. Még egyet tovább kell vinni. Tehát ő is úgy lesz majd szép. Jaj, de siet nem kell. Hogy volt így, így. Biztos. És akkor így volt 3. Itt is lesz 3. Na. Itt lesz majd az ablak. Na de mindegy. Még van 39 van. Jó. Kezdem megépíteni a tetőt. Miért nyom ez félre mindig, azt nem értem. De mindegy. De miért nyom ez 2-t? Így. Valahol meg ki kell ugni egynek. Jó hülye voltam, hogy itt csináltam meg a bejáratot. Mindegy, ez is. Na mindegy. Megint ez a mindegy. Ez kész. És miért csináltam ezt? Nem tudom. Csinálok ablaknak helyett. Ups, ez nem kellett volna. Kijön 3 ajtó. Szóval a gombokat véletlenül nyomom meg. Így. Jó. És de még gyorsan még belefér az időm, beformolok egy kis homokot. Jó. Ásot szeretnék gyors csinálni. Hogy is van az ásó? Így, aztán így. Így. Aha. Jó, megvan. Nem baj, belenyírok. Szerintem nem fog beleférni az időmbe. Nem baj. Reménykedem, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel. Sziasztok!